Gyurcsány Ferenc szerint Magyarország évtizedek óta nem volt annyira elszigetelődve más országoktól, mint most. A DK elnöke egy konferencián azt mondta, egyetlen változtatási lehetőség van, az előrehozott választás. A fideszes Gulyás Gergely szerint viszont nincs olyan veszély, amiről a konferencián beszéltek. Politikai, külpolitikai megfontolása. Magyarország soha nem volt annyira elszigetelve, mint most, mondta Gyurcsány Ferenc. A DK elnöke szerint 1956 után volt hasonló elszigetelődés. Ez az elszigetelődés pedig a külpolitikának köszönhető, tette hozzá Gyurcsány Ferenc, aki szerint a külpolitika a belpolitika a határokon kívüli folytatása. A volt kormányfő úgy látja, sok múlik Angela Merkel februári látogatásán is. Gyurcsány Ferenc szerint már nincs lehetőség külpolitikai korrekcióra. Ezt pedig megváltoztatni csak úgy lehet, hogyha Orbán bukni fog. Ezért aki másfajta magyar külpolitikát szeretne látni a dolog érdemét illetően, annak nem nagyon van más választása itthon és külföldön, nem összeesküvőkként, hanem Magyarország javát szolgálva, hogy azt kívánják, hogy minél előbb bukjon ez a kormány. Nem Angela Merkelen múlik Orbán Viktor sorsa, legalábbis Paul Lendvai szerint. Az Európai Rundschau főszerkesztője szerint soha olyan nevetségesek nem voltak a magyar kormány és külpolitikai nyilatkozatai, mint most. A főszerkesztő külföldi visszhangokra utalva azt mondta, nem az ellenzéki pártok az igazi ellenzéke a kormánynak. Minden cikkben az is benne van, hogy az igazi ellenzék, igazi ellenfél azok a fiatalok, és ahogy hallom, most már nem csak olyan nagyon fiatalok, akik tüntetnek és föllépnek a korrupció és a politikai helyzet rosszabbodása miatt. Martonyi János egyébként az utolsó olyan magyar külügyér, akinek volt hitele Washingtonban. Ősi Mátyás pedig azt mondta, hogy valójában már nincs magyar külpolitika, csak belpolitika van. A külügyet pedig áthatja a félelem. A volt külügyi államtitkár szerint az a rendszer, amely félelemre épül, kudarcra van ítélve. Gulyás Gergely szerint nem áll fenn az elszigetelődés veszélye. Abban a körben, az Európai Unióban, ami számunkra a legfontosabb, és ami egyébként a magyar külkereskedelemnek majdnem 4/5-ét jelenti, ott ez a fenyegetettség szerintem nem áll fenn. Természetesen az amerikai-magyar kapcsolatokról érdemes hosszabban is beszélni és gondolkodni, és jó lenne azt valóban új alapokra helyezni. Gulyás Gergely szerint, ha már jogilag is szövetséges a két ország, érdemes lenne úgy is viselkedni.